Megy. Nekem azt írja. Jó, megy. Akkor így. Üdvözlök minden kedves nézőt, és Zsolti vagyok, és ebben a mai videóban Minecraftozni fogunk! Igen, srácok, Minecraftozni fogunk. Itt vagyok. És Minecraftozni fogunk. El akarok indítani egy újabb sorozatot, mert a valamelyik részben meghalt valaki. Nem tudom, hogy ki lehetett az, de meghalt. És srácok, elindítok egy újabb túlélős. Hogy hívják? Segíts már. Sorozatot. Racsolti. És én el akarom győzni. Először is kéne... No, gyémánt, de hogy is még nem. De ha jó lenne, ha találnánk, mennyi nem. Na, meddig töltött kérlek? Köszönöm. És elkezdem a játékot, én nem akarom tovább húzni, mert sokat domálok. R&B von Miller. Nem baj, menjünk. Kezdjük. Nézzük. Jól akkor be. Megy. Túléléset akarunk, és köszönöm szépen, viszontlátásra. Léci, legyen lada. Már így tölt be. Csomag frissítése. Látok, hogy nem játszottam a játékkal, de mindegy. Meddig töltő? Kérlek. Valászfészkám, igen, srácok? De ebben a... De meddig töltöd? Léci? Hát kösz szépen, ha nem adott be. De most mi? Ja, várjál. Átállítjuk nevet, az lesz a neve, hogy... Hová mész? Add már be te... Jó, bocsánat. Így. És beadod? Véletlenül este. Nem? Nem adja be. Mi? Mi ez? Nem veszünk. Nem megyünk a szerverhez. De most miért nem enged egy fucking világot leengedni? Köszönöm szépen. Jó, van így tölt. Akarja? Alatt idézik. Csatlakozz a társalgáshoz. Ne félj. Tudtad a számos község? Ó, nem tudtam, hallod? Kösz, hogy szóltál. Hát már be, please. Nem akarok szenvedni, annyit olvastam már. Most nem annyit. Véletlenül este. Nem, muzsik a tévén, gyere már. Sorozatot akarok, please. Behagyom. Na, üres, újra születés, lemerem, ma lesz bárány. Ponty. Annyit én is tudok. Na végre, beadta. Vagy nem adta be? Ó, Istenem. Ebben nem lesz egy hosszú sorozat. Istenem. Már szólok, a beadta. Jó, beadta. Balány? Ez nem bárány. Na de jó.
bocsi. Éhes vagyok. Malac. Gyere ide! Nem észre. Boci! Add ide. Boci tarka, Jezló. Istenem, vaksi. Nem baj. Találunk még. Kapok egy falut. Ja, először fár kell vágni. Nem jön a fejlesztési pont. Összefejtessük. Gyerünk. Bárány! Yeah! Boci! Ó, boci! Birka. Nem kapok kocsizakot, remélem. Kopi. Nem láttatok semmit, ugye? Boci. Boci, bocsolgó. Na. Az bárány? Vá! Ott a bárány! Spintelj! Nem lehet spintelni? De... Én vaksi vagyok. Az előbb itt volt. Jó. Radzsolt. Spint. Massa. Geronimo! Nem láttatok semmit. Meg ne támadjon. Tudtam. Jaj. Bárány! Jó, kopi. Bocsánat. Az ott mi? Hát te hogy vagy? Ez mi, láma? Tud köpni. Hát te... Hagyjál!